Sziasztok! Ebben a kis videóban szeretném bemutatni nektek a Minori 3-dimenziós webkamerát, ami egyedülálló jelen pillanatban Magyarországon, és hát én szerintem a világon is. Ez a kis kütyű, ez így néz ki. A Minori egyébként realitást, valóságot jelent japánul. Ez a kis doboz, ez egy 3-dimenziós webkamerát tartalmaz, ami úgy néz ki, mint egy ilyen kis UFO. Illetve tartalmaz egy installálós CD-t, egy USB kábelt és egy jó pár ilyen 3-dimenziós szemüveget. Ebben a videóban most megmutatom, hogy a különböző mélységek mennyire érzékelhetők a 3-dimenziós webkamera által, illetve egy pár tárgyat is meg fogok mutatni. Ez mindenképp szükségetek lesz egy ilyen 3-dimenziós kis szokásos kék-piros szemüveghez. Ezt a videót a YouTube-ra is fel fogom tölteni, hogyha ott nézitek, akkor nem lesz annyira élvezetes, mint hogyha mondjuk egy nagy felbontású videót néznétek, mert ugye a YouTube egy picit ezt leszabályozza. Úgyhogy az első tárgyat azt meg is mutatnám nektek. Ez egy kristálygömb lenne, ami így mutat. Nézzünk egy telefont. Egy sima papírlapot. Ezt a webkamerát egyébként meg is tudjátok vásárolni az izoom.hu oldalon, ahol hasonló kütyüket és vígyókat találhattok még. Sziasztok!